Zsimer! Amint látjuk, itt nagyon keményen mennek a dolgok a földön, és kőkeményen mennek az ütések, feszítések, folytások, látjuk. Itt semmilyen védőfeszítés nincs, itt ki van keményítve a test, a fájdalom küszöb nagyon szépen ki van tolva elég messzire. 5 perces menetek szoktak ebből lenni, kétfajtaképpen szokott véget érni a meccs, vagy egy KO-val, vagy egy lekopogással, legrosszabb esetben az orvos mondja, hogy ebből ennyi. De nagyon kevés a sérülés, mert nagyon komoly felkészítést von maga után ez a verseny. Látjuk, hogy gyönyörűen, teljesen térdel megy a dolog. Amatőrök, tehát könyök még nem engedélyezett mindig, de a teljes erő a test, a lábra mindenhova puszta ököllel, illetve minden felülettel, ami támadásra alkalmas, engedélyezett. Látjuk egy földre vitelt, szilárd földre is vitte a Patrikot, de látjuk, hogy a földön nincs probléma, mert alul ugyanúgy tudunk dolgozni, és már is megy tovább a gyakorlatot, egy folytás, egy karfeszítés történik, amint látjuk, gyönyörűen húzzák be a kezet, kifordítják a karfeszítést, és zár vissza, nagyon szépen ott a karfeszítés, linjen le is kopogta, ott a lekopogás. Nagyon szép küzdelmet láthatunk. Tudni kell, hogy ez a harc modor a keménységen, addig a